Üdvözlöm a Karcag Televízió minden kedves nézőjét! Mai vendégünk Kunné Nánási Mónika, a Dériné Kulturális Turisztikai Sportközpont és Könyvtár intézményvezetője. Üdvözlöm és köszönjük, hogy elfogadta a meghívásunkat. Köszönöm szépen a meghívást, és én is sok szeretettel üdvözlöm a tévénézőit. Nemrégiben vette át és kapta meg ezt a hatalmas kinevezést, hogy a Dériné Kulturális Központnak az intézményvezetője lett. Természetesen rendkívül sokat fogunk erről is majd beszélgetni, de kezdjük az elején. Hol végezte tanulmányait, hogyan indult a pályája? Én 1999-ben szereztem a diplomámat a szarvasi, akkor még Brunswick Teréz óvóképző főiskolán, és olyan szerencsés voltam, hogy még abban az évben, szeptember 1-ével állás lehetőség nyílott a Madarász Imre Egyesített Óvodában, akkor még Szarka Lászlóné intézményvezető asszony irányításával, és én attól a naptól kezdve egészen 2022. március 31-ig a Madarász Imre Egyesített Óvoda keretein belül dolgoztam. Én azt gondolom, hogy egy nagyon szép évet ért le ott a pályám, hiszen kezdtem óvodapedagógusként, nagyon hamar lehetőségem nyílt arra, hogy gyermektánc csoportokat is ne taníthassak, vagy gyermektáncra sarkaljam a gyermekeket. Három óvodában volt lehetőségem pályakezdőként a gyermektánccal megismertetni a gyermekeket. Aztán, ahogy telt az idő, lehetőségem nyílt arra, hogy munkaközösség vezető legyek. 2010-ben megpályáztam a Csokonai úti óvoda tagóvoda vezetői kinevezését, amelyet akkor sikeresen elnyertem, és 2010-től 14-ig láttam el ott tagóvoda vezetői feladatokat, és amikor Szarka Lászlóné Erika nyugdíjba vonult, ugye Gulyás Ferencné Jolika vette át az intézmény vezetését, akkor ő megkérte arra, hogy legyek az ő helyettese, és én örömmel fogadtam el ezt a felkérést, és tettem eleget az ő kérésének, és ott tevékenykedtem az ő keze alatt 8 éven keresztül, mint általános intézményvezető helyettes. Nagyon sok mindent megtanultam a pályáról. Azt a szakmai évet, amit én elértem az óvodában, azt ő mellette értem el, és ő mutatott nekem irányt, ő segített és támogatott abban, hogy elérjem mindazt, amit magam elé kitűztem. És azután jött egy lehetőség, amiről már beszéltünk is, és érintettük is a témát, hiszen a Dérinének az intézményvezetője lett. Mit szólt a felkéréshez? Meglepetésként ért, hiszen én óvodában tevékenykedtem 23 éven keresztül, ez volt az életem, és azt gondolom, hogy ott teljesedtem ki igazán. Családommal megvitattam. Ugye ez egy olyan feladatkör, amihez fontos, hogy egy nagyon stabil családi háttér legyen, de a férjem és a két gyermekem, illetve édesanyám mindannyian azt mondták, hogy maximálisan támogatni fognak engem, bármilyen döntést is hozzak, ha elvállalom, akkor is mögöttem lesznek, és mindenben támogatnak, amiben csak lehet. Így aztán, mivel azt éreztem, hogy ők is stabilan, ahogy mondtam az előbb is, mögöttem állnak, úgy gondoltam, hogy ha van egy ilyen lehetőség és kínálkozik, akkor meg kell próbálni élni ezzel a lehetőséggel, és ki kell próbálni magunkat egy másik területen is. És így kerültem át április 1-én a Dériné Kulturális Turisztikai Sportközpont és Könyvtárba, és április 5-én kaptam meg a megbízott intézményvezetői kinevezésemet. Beszéltünk arról, hogy nyilván ezért ez egy kicsit más terület. Mennyiben más, kicsit mutassuk be, hogy mi egy intézményvezető dolga, és majd a későbbiekben természetesen a programokról is beszélgetünk. Hát teljesen más. Ugye én nem ehhez voltam szokva. Én helyettesként nagyon sok feladatot elláttam a Jolika keze alatt, de azok a nagyobb feladatok, amik a munkavállalókkal kapcsolatos munkáltatói feladatkörök, az intézmény tárgyi, infrastruktúrális eszközeivel kapcsolatos beszerzések, kifizetés, ezek mind az én feladatkörömbe tartoznak, illetve a dolgozóimnak, az én nagyon kedves és jó kolléganőimnek, illetve kollégáimnak a irányítása, az ő feladatkörüknek a kijelölése, illetve annak az irányítása, útmutatása. Ez egy csapatmunka, sokszor mondjuk ezt, beszéljünk el egy kicsit, mit jelent pontosan ez? Ez tényleg egy csapatmunka, ahogy fogalmazott is. Ők egy nagyon jó csapat. Akár a Dériné-ről beszélek, akár a könyvtárról, akár a sportcsarnokról.
nagyon jól összefogottan és egymást támogatva végzik a mindennapi tevékenységüket, és tényleg csak úgy lehet egy-egy programot, egy-egy célt megvalósítani, ha egymás háta mögött állva, egymást támogatva végezzük a feladatainkat. Ilyenkor, amikor az ember egy ilyen pozícióba kerül, mindig, ahogyan említette, kijelöl egy célt, amit mindenképpen el szeretne érni a pályája során. Önnek mi ez? Hát, ahogy mondtam, nekem ez egy ismeretlen terület még, de igyekszem bele tanulni. Most a célom az, hogy megismerjem a kis csapatomat, hogy fogalmazhatok így, egy jó vezetőjük lehessek. A célom most egyelőre az első időszakban az, hogy minden programot, minden tevékenységet, amit ők végeznek, együtt végigcsináljunk, és belelássak a mindennapi munkájukba, és maximálisan támogassam őket ebben. Programoknál, hogyha járunk, mi várható az előttünk álló időszakban? Az előttünk álló időszakban nagyon színes programokkal készül a Dérinéa kedves lakosság részére. Kezdem az, hogy május 1-e, ami már nem sokáig lesz, akkor lesz egy program a Szélmalmi Fogadóházban, a Karcagi Birkafűző Egyesület pályázati úton keresztül valósít meg egy gyermeknapi május 1-i rendezvényt, ahol együttműködő partnerként veszünk részt. Népi játszóházzal, kézműves tevékenységekkel készülünk, és valamikor régen már a veszélyhelyzet előtt hagyomány volt a városunkban, hogy májusfát állítunk fel. Ezt a hagyományt szeretnénk most újra feleleveníteni, és egy kis májusfaállítással készülünk a Szélmalmi Fogadóház udvarán, amelyre az odalátogató kedves vendégek felköthetik a kis szalagjukat, és színesebbé varázsolhatják ezt a szép fát. Ezt követően május 11-én lesz egy nektárszínház előadás a Dérinében, a Szépség és a Szörnyetek című előadást tekinthetik meg az óvodások, iskolások, amennyiben elfogadják a meghívásunkat. A Tour de Hungary rajtja is itt fog megvalósulni a városunkban. Május 21-én gyermeknapot szervezünk egy új helyszínen, ugye eddig mindig a Ligetúti sportpályán valósult meg, most viszont a Múzeumparkban fog megvalósulni, ahova a kiírás már meg is érkezett az iskolák számára. Várjuk a főzőcsapatokat, akik paprikás krumplival lephetik meg a zsűri tagjait. Lesz akadályverseny, banyaszépségverseny, akkor fogjuk megszervezni az első karcagi veteránautó kiállítást Karcagon. Ott is jelen lesz a Népi Játszóház. A Máltai Szeretett Szolgálat támogat bennünket, és ugrálóvárral, kézműves tevékenységgel színesíti majd az aznapi programjainkat. Rendkívül sok program, viszont a koronát mégiscsak azt gondolom, hogy a június végén már hagyományszerűen megrendezendő Karcagi Birkafőző Fesztivál teszi fel a pontra, az itt a pontra. Mit lehet róla tudni, hogy fog most zajlani, ugye 2 év pandémia után most tényleg nyilvánosan kerül megrendezésre, beszélünk erről? Igen, nagyon nagy várakozással nézünk mi is szembe vele, hiszen ahogy említette, 2 éve már sajnos nem lehetett megszervezni. Most viszont a hagyományokhoz híven ismét 2 napos rendezvénnyel készülünk a kedves érdeklődők számára. 241 főzőhelyen fog főni, bízunk benne, Bográcsban vagy Kondérban a birka. Pénteken már megkezdődnek a programok. 2 színpad lesz idén is felállítva, egy a Múzeumparkban, egy pedig a református templom előtt a kereszteződésben, de emellett természetesen működni fog a rockudvar, a borudvar, ahol különböző színes programokkal várjuk a kedves érdeklődőket, és a gyermekek számára a szokásos juszárnyék is föl lesz állítva, ahol különböző tevékenységek lesznek biztosítva. A nevezésekről mit lehet elmondani, mikorra várhatóak, mikor érdeklődjenek a versenyzők? Ha minden jól megy, akkor május 4-én fog megnyílni a nevezési felület, online nevezési rendszer lesz biztosítva a nevezők számára, és akkor ott online formában fogják tudni megtenni a nevezést. Megköszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat, és stúdiónk vendége volt, és a munkájához sok sikert kívánunk. Én is köszönöm szépen, hogy meghívtak is. Bármikor jövök. Kedves nézőink, köszönjük a figyelmet. Viszontlátásra!